Welcome guys! Today I want to show you one of the fantastic features of the brand new 2020 Kenwood car audio receivers. This is the built-in Amazon Alexa. But why do I speak English? This might answer your question. Basic. The movie is in English. Well, because Alexa base language is English. This video I want to show you how to use in the car and how to set up the Alexa application for using in the Kenwood car audio receivers. Subscribe now down below to my YouTube channel and let's get started. Hello, sziasztok! Először is szeretnék elnézést kérni a csodálatosan rossz angol nyelvtudásomért, de miután Amazon Alexa sajnos főnyelvként ugye az angolt beszéli, ezáltal kénytelen vagyok így kommunikálni vele. Nyilván sok más nyelv az, ami a rendelkezésünkre áll, aki esetleg otthon már használ ilyen Amazon Echo Dot vagy bármilyen hangasszisztens terméket, az nyilván tisztában van vele, hogy milyen lehetőségekkel van felvértezve ez a készülék, illetve ez a hangasszisztens, és biztos vagyok benne, hogy a most következő néhány percben érdekességként tudja majd értékelni azokat az információkat, amiket fogok tudni mondani a termékkel kapcsolatban, hiszen 2020-tól a Kenwood alappalettájában a Bluetooth-os készülékek tekintetében sok eszközbe bekerült az Amazon Alexa, mint specifikáció, mint tudás, tehát gyakorlatilag ezt a hangasszisztenst beépítették a Kenwood Bluetooth-os készülékek zömébe. De hogy mit tud, mire jó egy autóba az, hogy hanggal vezéreljünk egy készüléket, aminek relatíve egyszerű egyébként is a kezelése. Elég sokat örlöttem azon, hogy egyáltalán megcsináljam ezt a videót, vagy lepróbáljam, kipróbáljam, de hajtott a kíváncsiság, és hát sok dologra lehet jó maga ez az alkalmazás, ami talán legfontosabb, ugye a fiataloknál egy nagyon trendi dolog, hogy nyelvtanulás. Itt élőben tudják, akár az autóban is, a nyelvkészségüket úgymond fejleszteni, hiszen tudnak diskurálni egy angol nyelvű virtuális hangasszisztenssel, amivel én azt gondolom, hogy relatíve egy érdekes dolog sülhet ki. Tehát akik mondjuk tanulnak, azoknak például ez egy nagyon érdekes és opcionális dolog lehet. Akik meg jól beszélnek ugye idegen nyelveket, azoknak pedig hasznos információkat tud adni, hiszen nem csak a zenét, a hangerőt tudják kiválasztani hangutasítással, hanem mondjuk, tudom én, időjárás információktól kezdve számtalan specifikációval bír, amire tud válaszokat adni maga az eszköz. Tehát kérdezhetünk tőle akár az interneten keresztül, a Wikipédiáról mindenféle dolgokat, el fogja nekünk mondani. Tehát egy tök profi dolog. Kérdés az, hogy egy autóban van-e erre szükség, meg hogy mennyire bonyolult a használata. Első körben szeretném megosztani veletek, hogy gyakorlatilag hogyan is kell magát az eszközt használni, vagy hogy lehet használni. Ezt mindjárt megmutatom ezen a új Kenwood készüléken. És utána el fogom mondani azt is, hogy miként lehet elindítani, illetve felpárosítani úgy a telefont, illetve az Amazon alkalmazást, hogy az elinduljon egy ilyen készüléken, mert nem feltétlenül egyértelmű, ezek nem igazán vannak leírva a kezelési utasításába ezeknek a készülékeknek, úgyhogy lehet, hogy érdekes lehet ez a számotokra. Pont ebből kifolyólag iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, hogy bármikor vissza tudjátok keresni a most következő anyagot, hogyha esetleg a párosítással bármilyen problémátok lenne. Lássuk akkor, hogy mit tud a készülék, hogyan is kezelhető maga a alkalmazás az életben. Most tehát itt van egy kétdínes új 2020-as Kenwood fejegység, ez már tartalmazza az Amazon Alexa szolgáltatást, funkciót. Maga a készülék 35-6 ezer forintos fogyasztói áron elérhető, tehát nem egy brutálisan drága dolog, de van mondjuk egy egydínes verziója is, ami szintén Bluetooth-os, ez is ilyen 31-2 ezer forintos árkategóriába tartozik. Tehát nem kell feltétlenül rengeteg pénzt beruházni arra, hogy ezt a szolgáltatást elérjük. Ha belegondolunk abba, akkor egy
Amazon Echo, vagy Echo Dot, bármi, tehát ezek a készülékek is, amiket otthon használunk, ezek is ilyen 15-16 ezer forintba kerülnek egy olcsóbb webáruházba, tehát mondjuk dupla annyiért egy autóba szerelhető, egyéb szolgáltatással is rendelkező készülék nem feltétlenül egy rettentő nagy beruházás. Autóba az Amazon már kiadott egy Amazon Auto vagy Echo Auto nevű készüléket, durván ilyen $50, de az csak hangasszisztens, tehát azt még hozzá kell csatlakoztatunk egy meglévő rádiót. Itt viszont gyakorlatilag egybe kapunk mindent, tehát kvázi dupla annyiért, mint amennyibe az a készülék kerül, megkapjuk egybe, integráltan az autónkba beépíthetően ezt a funkciót. De lássuk akkor, hogy mit csinál, hogy lehet hangvezérelni Alexát, és elnézést, hogy úgy beszélek, ahogy beszélek, de kénytelen vagyok angolul. Alexa, play. Getting the last tune-in station you listened to, Petőfi Radio. Petőfi Rádió. Alexa, volume down 5. És levesszük a hangerőt, és levette a hangerőt 5-tel. Alexa, volume up 10. És felvesszük a hangerőt. Alexa, mute. Némítsuk. És nem szól. Alexa, play. Alexa, volume down 5. Visszavette a hangerőt az eredeti szintre. Alexa, play music from 90.9. Viva la voce from TuneIn. Hát ezt most nem értettem. Alexa, play me music from 90.9 Jazzy from Hungary. 90.9 Jazzy Radio from TuneIn. És hallgatjuk a jazzit. Alexa, play me music from Petőfi Radio. Okay, here's my tuner radio. Sorry, I couldn't find 90s radio stations from Saudi Arabia. Szaúd-Arábia. Alexa, what is the weather today in Budapest? In Budapest, Hungary, it's 12 degrees Celsius with cloudy skies. Today, you can look for lots of clouds, with a high of 13 degrees and a low of 5 degrees. Jazzy, zenék a jazz érintésével és az önök szavazataival. Alexa, play music from 94.8 Petőfi. Petőfi Radio from TuneIn. Alexa, play music from 90.9 Jazzy. Capital Public Radio Jazz from TuneIn. Alexa, what is the weather next week in Budapest? In Budapest, Hungary for the next 7 days. Monday, 10 degrees Celsius and partly sunny weather. Tuesday, 15 degrees and intermittent clouds. Wednesday, 9 degrees and showers. Thursday, 7 degrees and partly sunny weather. Friday, 10 degrees and lots of clouds. Saturday, 14 degrees and cloudy skies. Sunday, 12 degrees and showers. Nos, mint ahogy az látható, tehát az, hogy néhányszor tévesztett maga az eszköz, tudjuk be annak, hogy eléggé silány a nyelvtudásom, illetve a kiejtésem, vagy az akcentusom, de akik mondjuk kiválóan beszélnek idegen nyelveket, legyen az angol, német, portugál, olasz, tehát amit maga a készülék felismer, vagy az applikáció felismer, azokkal tökéletesen tud gyakorlatilag együtt dolgozni a készülék, és
gyönyörű szépen fogja adni a különböző információkra a válaszokat, illetve tenni azt, amit tennie kell, tehát változtatni a különböző dolgokat. Én egyébként azt vettem észre, hogy érdemes a frekvenciát bemondani neki, mert a neveket nem mindig érti meg az eszköz, tehát a magyar rádióadók neveit nem feltétlenül fogja tudni beazonosítani, és ezáltal nem fog nekünk, hanem mindenféle üzbég, meg angol, meg kanadai, távol-keleti és egyéb más adóknak a internetes adását fogja nekünk itt felajánlgatni, ami még véletlenül folytán akár jó is lehet, tehát jó zenéket hallgathatunk, de nem az, amire kvázi szeretnénk használni és szükségünk lenne. Egyébként magába a telefonon lévő Amazon alkalmazásba, a TuneIn rádiónál be lehet állítani fő rádióadókat, tehát ott mondjuk kikereshetjük azokat az általunk kedvelt magyar online rádióadókat, amiket szeretnénk hallgatni, és akkor nyilván a Alexa ezeket preferálva, főként ezeket fogja nekünk beajánlani. De lássuk azt, hogy kell a csatlakoztatást véghez vinni a készüléknél, hogy ez működjön is. Most tehát, ha már használni szeretnénk az alkalmazást, akkor először is párosítanunk kell a készülékünket az eszközzel, ami gyakorlatilag azzal kezdődik, hogy le kell töltenünk az Amazon Alexa appet, akár Play áruházból, ugye Android telefonra, akár az App Store-ból iOS készülékre, tehát iPhone-ra. Beütjük, hogy Amazon Alexa, földob nekünk pár dolgot, letöltés, ez nem tart túl sokáig. Ha letöltöttük, akkor majd ha ez megtörtént, akkor be kell lépnünk a Bluetooth menübe, meg kell keresnünk a készülékünket, megtalálta, párosítjuk, a készüléken is jóváhagyjuk a párosítást, és már kapcsolódva is vagyunk. Ezek után be kell lépnünk az Amazon appba, hozzá szeretne férni ugye a Bluetooth-unkhoz, engedélyeznünk kell nyilván. Ha már van jelszavunk, akkor meg kell adnunk, ha nincs, akkor regisztrálnunk kell, és ha ez megtörtént, akkor bejelentkezünk. Igen, jóvá hagyjuk, amit jóvá kell hagynunk. Különböző funkciókra figyelmeztet, hogy mit, hogy lehet. És nagyon fontos itt a jobb alsó sarokba a Devices-nál, tehát a készülékeknél belépünk, és a felső sarokba a plusz jellel tudunk készüléket hozzáadni. Add Device, és itt nem fog feltűnni, hogy Kenwood rádió, vagy bármiféle Car Audio akármi, hanem egyszerűen headphone-ként ismeri föl a eszközünket majd. Itt is még van néhány engedélyezendő, majd itt van, hogy a Kenwood készülékünk, kiválasztjuk, és done, kész is vagyunk. Ha ez megvan, akkor már is látható, hogy a készülékünkön elindul a lejátszás, tehát működik a két eszköz egymással. Azt gondolom, hogy olyan túl sok egyéb hozzáfűzni valót nem érdemes tenni a terméknek a specifikációjával kapcsolatban, illetve ennek a funkciónak a specifikációjával kapcsolatban. Biztos vagyok benne, akik tök jól ki fogják tudni használni, lesznek olyanok, illetve lesznek olyanok, akik pont hozzá se fognak nyúlni ehhez a funkcióhoz. De mindenképpen, hogyha előremutató dolgokban gondolkodunk, ugye a technikai fejlődés tekintetében, akkor ahogy otthon is hasznos egy ilyen alkalmazás, még akár az autóban is hasznossá válhat, illetve autóban speciálisan akkor van ennek az egésznek értelme, hogyha ugye a megvásárolt rádiónkat kiegészítjük mondjuk egy kormányvezérlő modullal, hiszen számtalan autóban, főleg ugye a modern autótípusokban olyan multikormányvezérlők vannak, ahol már elérhető telefongomb, hangutasítás gomb, és gyakorlatilag ezeket rá lehet implantálni a fejegységnek a kezelőszervére, tehát össze lehet kötni egy interfész segítségével, és kormányról gyakorlatilag egy gombnyomással el tudjuk érni a hangasszisztenst, tehát nem kell matatnunk a középkonzolon, a rádiónak a kezelőfelületén, hogy megnyomjuk azt a hangvezérlő gombot, hanem a kormányról elérhetjük. Így kvázi egy
sokkal biztonságosabb használatát tudjuk ennek a funkciónak elérni. Mindenképpen ez egy hasznos dolog lehet, tehát aki mondjuk ilyenbe gondolkodik, vagy ennek a használatában, az mérlegelje azt, hogy az autójában megvan erre esetleg a lehetősége, mert szívesen segítünk, tehát lent a komment rovatban, vagy a hozzászólásoknál hozzá lehet szólni, rá lehet kérdezni, megpróbálunk információt nyújtani, hogy az adott autótípusban például elérhető-e ez a funkció kormányról. Itt mellettem majd látjátok, hogy milyen pillanatnyilag elérhető rádióknál használható, de ugyanúgy alul a leírásban is feltüntetem azt, hogy milyen készülékek azok, amiknél jelen pillanatban elérhető a Kenwood palettájából ez az Alexa szolgáltatás. És hogyha tetszett a videónk, akkor kérlek még mindig iratkozzatok föl itt lent a YouTube csatornánkra, megtaláltok már az Instagramon is, lájkoljátok Facebook oldalunkat, és nem utolsó sorban látogassatok el webáruházunkba, hiszen az itt megjelenített készülékek akár megtalálhatók webáruházunkban részletes leírással, technikai paraméterekkel, bemutató videókkal, úgyhogy mennyit mára, köszönöm szépen a figyelmeteket, további szép napot, szevasztok!